A lányom jelenlegi férje nagyon szeret kerékpározni, és miután összejött, hogy össze fognak házasodni, elkezdték tervezgetni, hogy fognak menni Nászútra. Az Árpi fejében fogalmazódott meg, hogy mi lenne, ha kerékpárral mennénk. Lányom meg azt szerette volna, hogy menjenek Balira, mert annyi szépet hallott arról, az egy csodálatos, álomszerű hely, hát menjenek oda. Próbálták a kettőt összekötni, tovább fűzték a láncot. Ha már ott vannak, hogy jöjjenek vissza, ugyanazon az úton, elég unalmas lenne még egyszer végigjárni, hát menjünk akkor körbe a világon, és úgy jöjjünk haza. Így született meg az ötlete, a bringás Nászút. Eddig 36 000 kilométert tettek meg kerékpáron. 37. vagy 38. országban vannak. Ugye Európa, Ázsia, Ausztrália, Új-Zéland, Észak-Amerika, Közép-Amerika, és most vannak Kolumbiában. 2011. június 11-én, egy héttel a házasságkötésük után indultak el a Hősök teréről. Végül jelen pillanatban már majdnem 4 éve vannak úton. A legutolsó variáció szerint augusztusban már Európában lesznek, de hát ott is még kerékpároznak egy pár kilométert, tehát minden valószínűség szerint talán szeptember elején fognak a Hősök terére befutni.